Ugyanis azt várjuk el a budaörsi rendőrség dolgozóitól, hogy azt a két ellopott autót, amit ez a gyönyörű bank ellopott a gyöktalon a tulajdonosaitól, hozzák ki nekünk a budaörsi tárolótelepről. És ott meglátjuk, hogy hogyan működik a dolog tovább. Köszönöm a figyelmüket, nem sokára megkezdjük a demonstrációt. A sértett tulajdonát képező gépkocsik... Csukjuk be, mert nem látjuk. A sértett tulajdonát képező gépkocsit a sértett tudta és megegyezési nélkül orvul elszállították, ismeretlen elkövetők. Pár nappal később a Lombardízi értesítette a sértettet, hogy a gépkocsi a budaörsi Sport utca 6 szám alatti tárolótelepen található, és felszólították a sértettet, hogy menjen be és adja le a gépkocsi forgalmiát és kulcsait. Cselekedte ezt a Lombardízi utasítására eljárva az ismeretlen úgy, hogy a Lombardízinek konkrétan tudatában volt annak, hogy a szegedi törvényszék közérdekű perben megállapította, hogy tisztességtelenek és semmisek a Lombardízing 2006. január 11. napján érvényben volt azon szerződési feltételei, amelyekkel a sértett kölcsönvevővel szerződést kötöttek. A kölcsönszerződés ügyletszabályzatának több pontját így a kölcsönszerződés azonnali felmondásának hatáját is a bíróság semmisnek nyilvánította. A Lombardízing a sértettel 2006. január 1. napja óta új kölcsönszerződést nem kötött. A Lombardízing tehát egy jogerős bírósági döntéssel megállapítottan semmis az érvénytelen szerződési ügyletszabályzatra hivatkozva tulajdonította el a sértett gépkocsiját. A Lombardízing Zrt. Súlyos jogszabály sértés követett el, mert a jogerősen megállapított semmi szerződés az érvénytelen szerződése, az joghatárt kiváltani nem képes szerződése hivatkozva zárta ki a gépkocsi tulajdonosát a gépkocsi birtoklásából. A Lombardízing jogszabályi felhatalmazás nélkül vitte el a sértett gépkocsiját, ezért a sértett, a Lombardízing, a sértett tulajdonát képező gépkocsira nézve, lopás bűncselekményét követte el, illetve az öngyilkosság bűncselekményét követte el. A Lombardízing ezzel a tevékenységével azt fejezte ki, hogy nyíltan szembe kíván helyezkedni Magyarország alaptörvényével, jogrendjével, semmibe veszi a magyar bíróságok jogerős döntését. A Lombardízing ezzel a tevékenységével Magyarország alaptörvényét és Magyarország jogrendjét nyíltan veszélyeztető magatartást tanúsított. A büntető törvénykönyv több rendelkezéseit megsértését követte Lombardízing ezzel a cselekményével. Felszólítjuk a Lombardízinget, hogy az ilyen cselekményeket hagyja abba, és a gépkocsi a sértetnek szolgáltassa vissza. Nagy tisztelettel köszöntöm a demonstráció résztvevőit. Együttérzésünket nyilvánítjuk ki a sértettek irányában, akiket jogaik és birtokaik gyakorlásában a Lombardízing törvénytelenül meggátol. Az előbb felolvasott bírósági ítélet egy közérdekű per alapján jött létre, és ez a közérdekű per minden egyes Lombardízingre érvényes. Tehát itt nincs az, hogy egyedileg elbírálhat a hatóság valamit, itt egyszerűen a hatóság azt teheti, amit ma kérünk tőlük, hogy menjenek be a Lombardízing autótelepére, és hozzák ki azt a két darab autót, amelyiknek a tulajdonosai itt vannak közöttünk. Felhívom a hatóság figyelmét arra, hogy ezt a demonstrációt nemzetközi civil érdeklődő szervezetek is nagy figyelemmel kísérik, többek között a Svédországban bejegyzett jogállamért egyesület, aki mindenféleképpen a jogsértéseket nemzetközi vizekre fogja kivinni, hogyha itthon ezt nem tudjuk megoldani. Igen nagy szégyen lenne
a magyar rendvédelmi dolgozók részére az, hogy egy ilyen egyszerű jogi esetet nem próbálnak kezelni, és nem tudják azt, hogy mi a feladatuk. Egyszerűen be kell fejezni azt, hogy a rendőrség, az ügyészség és a bíróság még a mai napig is tisztelet a kivételnek, ezeket a rablókat a külföldről hozzánk beosont bankokat támogatják. Egyszerűen követeljük ezeknek a bankoknak a visszaélési engedélyeknek a visszavonását, mert most már 1000%-osan bizonyítható, hogy tudatosan bűnszövet kezdetben elkövetett csalásodatokat követtek el a magyar lakosság kárára. A magyar lakosság kárára okozott bűncselekmény óráig vezetett, hogy csökkent a vásárlóerő, csökkent az adóbefizetési összegek befolyó tétele az államkasszába, és ez már önmagában véve is államkockázati tényező. Egyszerűen megértjük, hogy a feljelentéseinket miért söprik le az asztalról. A jelenlegi eset, amire minket felháborított és megszerveztük ezt a demonstrációt, úgy kezdődött, hogy Budaörsön a sértett, mikor bement a rendőrségre, nem akarták jegyzőkönyvbe venni a panaszát. Voltunk a Budaörsi ügyészségen, egy kaputelefonon keresztül kaptunk egy tájékoztatást, hogy február 6-áig az ügyészség nem működik. Akkor ezt úgy kell értelmeznem, hogy Magyarországon megállt a jogrend. A magyar állampolgárnak nincs joga csak kussolni, és elhinni azt a hülye dumát, hogy rezsicsökkentés van. Most egy kis politika. A rezsicsökkentés után az én villanyszámlám ebben a hónapban több volt, mint tavaly ugyanilyenkor. Akkor mitől is van itt nálunk rezsicsökkentés? Mi ez a sok hazudozás? Mi a kormány részéről az a sok ígérgetés, hogy majd október 1-én megmutatjuk a bankoknak, hogy ki az úr-e hazában. És még mindig nem történt semmi. Mindig csak hitegetnek. Várnak a választásokra. Hát, ha lesz még olyan marha, aki még egyszer hatalomba juttatja őket. Hát nagyon bízunk benne, hogy nem lesz. A mai napon a rendőrség emberségből, törvénytiszteletből és a rájuk bízott munkafeladatból fog vizsgázni. Ha és amennyiben az a két darab autó, amiért ma oda megyünk Budaörsre, a rendőrség segítségével nem kerül ki arról a telepről, akkor a rendőrségre olyan szégyenbélyek fog rásülni, amilyen az elmúlt 40 évben még nem volt. Nagyon szépen kérjük, fontolják meg, amit mondtunk. Mindent, amit el lehetett követni idáig jogilag, elkövettük. Átküldtük önöknek az ide vonatkozó jogi rendelkezéseket, amit a mai napig is nem tudjuk, hogy tudatlanságból, vagy akaratból, de még mindig félreértelmeznek. A magyar törvénybetűi a magyar állampolgárok mellett vannak. A törvényeink jók. Önök meg azért vannak tiszteletben, hogy legyák, hogy tartassák be. Ne akkor tartassák be, amikor én szabálytalanul parkolok, mert abból nem okozok senkinek kárt. De amikor egy ilyen bank, ami előtt most itt állunk, 3 millió forint befizetése után egy 2,5 millió hitel kihelyezése esetén elvisz egy birtokban lévő személygépkocsit, ami magas érték, és a magas értékű dolgokra elkövetett bűncselekmény, amiről most itt beszélünk, az 5 évig terjedő börtönbüntetéssel büntethető, és még mindig itt ülnek az irodáikba, és vigyorognak, és mosolyognak. Tudjuk, hogy az itt ülő alkalmazottak nem sokat tehetnek róla, de a vezetők már igen megérettek arra, hogy valamelyik szegedi vagy sopronkőhidai börtönünkben belegítsék a súlyanójukat, és töltsék le a kiérdemelt büntetésüket. Én most megkérem a sértett feleket, hogy jöjjenek ide és mondjanak egy pár szót.